Üdvözlök mindenkit, itt Zeki és máma srácok, ismételten Star Wars-ra jöttem hozzátok, hiszen megjelent a harmadik epizód, és fölgyújtották szó szerint az egész Corsair-t, még a kibaszott kőfal is éget. Na de, ebben a videóban bővebben el fogom mondani nektek a dolgokat, hogy ne legyen kiragadt pillanatok, és minden érthető legyen. Hiszen az előző részben, az én részemről voltak miscommunication-ök, ahol bizonyos dolgokat nem úgy mondtam el, ahogy kellett volna, ezáltal félreérthetőek voltak, de azt megjegyezném, hogy nem voltak kiragadt pillanatok, se kiragadt klippek. Úgyhogy a videó elején korrigálom az előző videómat, azután haladunk tovább. Kezdjük Amandával, hiszen Amandára is azt mondtátok, hogy kiragadt pillanatok. Na, nézzük, a kiragadt pillanatok-e. Ugye Amanda néhány műsorba tett rasszista kijelentéseket a fehérekkel szemben. Az első klip, amit mutattam, ez a Baby, this is Keke Palmer podcastjéből való, ami 4 hónappal ezelőtt készült, még elég friss. Ott ugye tett Amandánk rasszista kijelentéseket. És megnéztem azt a csodálatos 55 perces, nagyon jó volt, de jó Isten. És a hoztunk is Keke kicsit rasszista, mert amikor Amanda belement ezekbe a dolgokba, Keke követte őtet, hát Kekének a csatornáját megnézitek, akkor 99% csak feketék, akikkel interjút készít, meg ő is nagyon szívesen belement ebbe a fehér gyűlölködő témákba. Representations within Hollywood are going to be extensions of white supremacy. Not always, but that's the way it's going to, you know, inherently. But that's the world. Mean. And not just in Hollywood, but you know, in music, in entertainment, and in media, we do put biracial. Na de aztán transitionöltem egy másik interjúhoz, ahol mondtam is, hogy egy másik interjúban beszélt fehérekről csúnyán, és nem mondtam, hogy a Star Wars-szal kapcsolatos. És ez ugye a Daily Show-ban volt 2019-ben, a The Hate You Give Us nevezetű filmmel kapcsolatban. What would you say your greatest hope and success would have been beyond the white people crying? when people watch the hate you give, what do you want them to walk away with? Because I know everyone has a slightly different feeling. Well, I mean, white people crying actually was the goal. És ugye ott is kicsit rasszista volt a lányunk, és ezzel azt akartam megmutatni nektek, de meg lesz később kicsi rasszizmus, ezzel azt akartam megmutatni nektek, hogy a lányunk olyan kijelentéseket tesz, így élőbe, nagy közönség előtt, amit nem lenne szabad, hiszen ha te egy közszereplő vagy, médiában dolgozó, vagy faszomkínja, nem szabad ilyeket kimondani a szádon, meg nem szabad rasszistáskodni alapból. De az, hogy őt ez miatt nem veszik elő, az hihetetlenül durva, és megmutatja azt, hogy mennyire normális dolog, és mennyire elfogadott, hogyha a feketék szidják a fehéreket. Hiszen ha ezt egy fehér csinálta volna, és így beszélt volna a feketékről, hallod, Twitter égne, a cancel culture megmozdulna, de olyan durva, mint a lavina geci, mindenki droppolna őket, stúdiók, kiadók, menedzsmentek, mindenki azt mondaná, hogy húzza picsába, és annyi gyűlöletet kapna, hogy beszarsz, mindenhol csak róla olvasnánk, minden kibaszott social oldalon, meg médiában csak úgy látnánk a híreket róla. Bezzeg, ha fekete vagy, teljesen elfogadott babám. És most jön ominózus klip, amit már szerintem mindenki látott, ahol Amanda és Leslie röhög, mint a hülye gyerekek, és ugye melegnek hívják a Star Wars-t, a szereplőköt, a rajongókot, és R2-D2-t leszbikusozzák. Ennek előzmények annyit kell tudnotok, hogy annól, amikor berangozták a Acolyte-ot, és házaltak vele, akkor ugye a legdiverzebb, legszínesebb Star Wars-nak hangoztatták el folyamatosan, és ugye ezért kapták ezt a kérdést. Meg ugye Leslie-nk egy külön eset. Leslie az... A házastársa is kapott szerepet a sorozatba, tudtátok? Na de, hogyha te a showrunnere vagy, rendezője a sorozatodnak, és főszereplője vagy a sorozatodnak, mint ugye Amandánk,
akkor ha te ilyen kérdést kapó, akkor nem fogod meglocsolni benzinnel. Ők mindent ráöntöttek, amit lehetett találni a világon. Ők jó meglocsoltak, rögtek, mint az autisták, mindent elhangoztattak maguktól. Nagyon jó promóciós reklámot csináltak annak a kurva sorozatnak. Ma előre az embereknek megmutatták, hogy mire várhatnak, mi vár rájuk. Ez nem profizmus, ez autizmus, amit ez a kettő leművelt abban a műsorban. És itt lehet mondani azt, hogy hát ez csak poén volt, ez vicc volt, te ilyet nem csinálsz. Ez sose. Ők fullba nyomták a kretént, baszod. És most evezzünk új vizekre, amik össze fognak kötődni a régi vizeivel. Na de, most klippeket fogtok látni a cast memberöktől, ahol arról beszélnek, hogy milyen diverzis az új sorozatuk, az Acolyte, és ez a interview, The cast of the Acolyte talks about the diversity of the new series, Star Wars Celebration 2023. És 10 hónappal ezelőtt rakták fő. Hogy ne legyen kiragadva a kontextusba, meg tud keresni te is. When it comes to the world of fantasy and sci-fi in general, it hasn't felt like a safe space always for people of color. And it's been a world that I've always deeply loved and been invested in. So to be in any way, shape, or form a part of the wave that is ushering in inclusion and safety for Black nerds, it's like it's my dream come true. Hát srácok, jön az új hullám, ahogy Amanda is mondta, most már biztonságosabb lesz a fekete emberek számára is a Star Wars világa. Hát, eddig nem nézhettek Star Wars, mert fenyegetve érezték magukat, de most már ő miatta és többiek miatt safe space. I don't think I could have ever imagined myself as a Jedi. Yes, one's because I was not reflected for so many times throughout these films in the past. But it was just also something that it didn't equate in my mind. I don't know about for you guys as well. So to see such a diverse group played out now, Honestly. I know that it's going to be a healthy reflection on so many other young people and old people. I mean, no ageism allowed in this. It's Star Wars. We can all fit. Nézzük meg azt a egészséges reflekciót, amiről beszél itten a Bástya, a öreg és a új nézőktől. 16% audience score Rotten Tomatoes. Jó munkát végeztetek. Yeah. I think it's going to be a really Definitely. impactful. It's going to be a cool moment for me, for sure. I can tell you that. Yeah, I think it's fun to think that like all the kids out there who will see themselves reflected in us, which is something that I For the first time. Yeah, exactly. Yeah. Ha ezek az emberek elhiszik azt, amiket ők itt mesélnek, akkor komoly problémák vannak odafönt a fejükben. This is the first time you're getting to see an Asian Jedi, in JJ. It's, a pretty big responsibility, but Especially coming from what George pulled from on making the movies, I think it's an important reflection, right? Yeah, absolutely. His inspirations. Now just getting to see him and getting to see him inspire a new generation of Asian kids to take up the lightsaber. Yeah. It's pretty incredible. Ő az ázsiai Jedi úttörő. Definitely something I noticed and was really excited about, and was one of the reasons that I chose to step into the world, because I was so excited about that. And I also really loved that, I feel that our show was much more woman-centered than what I have previously seen in the Star Wars world. Just from the fact that, our showrunner, our amazing, incredible showrunner, Leslie, is a genius woman, and female producers, and having Amandla be the person who's leading our cast. It was like a very cool, I thought, way into this universe in a way that I feel that people have never necessarily seen before, other than now they're going to see Rosario do an amazing woman-centered show as well. But yeah, I feel like we are part of a wave of more inclusive and more beautifully represented Star Wars shows.
So yeah, that felt really cool, and I felt the importance of that, and then it also felt always on set, especially in some of the stuff that I got to do, where everyone, you know, really was excited about, you know, what they were seeing and what that would maybe mean for different fans that don't necessarily look like what you normally think like the traditional Star Wars fan looks like. Because if there's anything that I learned from this show, it's that, you know, the Star Wars fan is varied. És ugye itten a színészek arról beszélnek, hogy milyen jó a diverzitás. Mennyire jó ez a Star Wars univerzum, amit mi föl fogunk építeni. Ez a New Wave, a New Generation-e. A Star Wars rajongóknak mindenki divers lesz, mindenki boldog lesz a diverzitásunkkal. De jó. És most jönne mindjárt Rickson azzal, hogy de a Star Wars világa mindig is divers volt, mindig is sokfajta színes világok voltak, színes karakterekkel, szereplőkkel. Értem én, Rickson, csak itt az a probléma, hogy csak a diverzitást nézték, csak azt ad bazd meg, és semmi mást, minden más kidobtak a kukába, gecibe. És autistákat alkalmaztak a szereplőknek, az írónak, a rendezőnek. És ez a sorozat a legjobb példája a DI-nek, Diversity, Equity, Inclusion. Ezt alkalmazzák a modern világunkba minden médiánál, filmeknél, sorozatoknál és játékoknál. A játékoknál külön vannak konzultációs stúdiók is, mint például Sweet Babyink, és már van még 2 másik, akinek neveik most nem jutnak eszembe, akik konzultálják a sztorit a játéknak, és diverzebbé próbálják tenni a történetét és karaktereiket. Ezáltal megváltoztatják az eredeti víziót, és egy nagy szart csinálnak belőle, ami rengeteg milliónyi bukást okoz a kiadónak. Hála az Istennek! És ugye mutatok nektek példákat is, itt van Remedynél ez a táblázat, hogy náluk a elsődleges a Diversity, Equity és Inclusion, ahogy mondtam nektek, hogy a mai világban minden ilyen médián, a filmsorozat vagy játékoknál, ezek a fő szempontok. De mehetünk Activision bácsihoz, mehetünk megnézni náluk mi a helyzet, és náluk is mindenhol a diversity-t látod, meg a anyámkínjákot, mutatnak táblázatokat, grafikonokat, hogy XY-ból ennyi van abból a raszból, te jó Istenem. És ugye a Celebration Black Culture-nek, ugye a fekete kultúra megünneplésének, meg itt van Nicki Minaj a Call of Duty-ba, rózsaszín fegyverre. Hát ez katasztrófa. És ugye most jövünk a nézőszámokhoz, hiszen sokkoló számok jöttek ki, hogy mennyire nem érdekli az embereket ugye ez a sorozat, hiszen Leslie nagyon jó marketinget indított a rögésével az egésznek, hiszen megjelent a sorozat, és maga Disney büszkélkedett, hogy 4,8 millióan nézték meg 24 óra alatt. Csak itt az a probléma, hogy amikor megjelent a House of the Dragon, hiszen ebben a cikkben, amit olvasok, próbáltak 2 hasonló budgetű filmet összehasonlítani, ugye, hiszen a House of the Dragon is 200 millió volt, a Acolyte 180 millió, de nem látod azt a 180 millió, és a House of the Dragon 10 millióan nézték meg az első 24 órába, és ez csak Egyesült Államokra vonatkozik. A 4,8 millió néző első 24 órában Star Warsba, meg az egész Disney Plus előfizetőség, és hogy csak 3%-a a Disney Plus felhasználóknak, hiszen 130 millió felhasználója van a Disney Plusnak. De még mehetünk tovább is, és házon bévő is nagyon rosszul teljesít Acolyte, hiszen itten Ahsoka ellen küldték harcba, és össze lett hasonlítva Ahsoka 2 epizódja, amivel megjelent, és a Acolyte 2 epizódja, ami megjelent egymás mellett, és látszik, hogy mekkora az érdeklődés mindkettő iránt. Azaz az Acolyte-ot 820 millió perc nézési idő van rajta, és a Ahsokán pedig 1,4 billió perc nézési idő van rajta, és látszódik, hogy Acolyte nem érdekli annyira az embereket.
És nem az én hibám, hogy emberek nem akarják nézni a sorozatot. Nem a hasonló tartalomgyártók hibája, hogy nem akarják nézni az emberek a sorozatot. Nem a médiák hibája, hogy nem akarják nézni az emberek a sorozatot. Egyszerűen rossz a sorozat. Rossz emberek készítik. Maga a 3. epizód pofán köpte George nagyfejű Lucasnak a több nyelvi munkáját, amivel felépítette a Star Wars univerzumot. Jött itten a kedvencünk Leslie Headling, és azt mondta, ő újra definiálja a dolgokat. Azért nem szeretik az emberek. Na de, ennyi lettem volna mára, srácok. Remélem itten érthetőben mondtam el mindent, és nem lesznek félreértések. Ha lesznek is, jöjjenek. Én elköszönök, jólószög mindenkinek. Ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, hagyjatok egy kommentet. Jólószög mindenkinek, találkozunk legközelebb. Én voltam a Zeki, és csá cső, na sziasztok! Ride with me. I might come back to life. The look in your eyes, start you sing Frankenstein. I'm sad in love, I'm cut up, but no blood, so